Nem rontotta még meg ez a világ, ezt tudom mondani erre a Suzuki S-Crossra. 2021-től ugyanígy néz ki, így látjuk, ez a JYB generáció, és lehet gondolkodni rajta, hogy csinálja ezt a Suzuki. Én is nagyon sokat törpöltem, nem tudok rájönni, hogy egy ilyen faceliftekkel, trendekkel, minden évben új megjelenő modellekkel teli világba, ők 15 éve hogy tudják a Vitarát és az S-Cross modellt szinte változatlanul, most mondhatnám úgy idézőjelben, hogy lenyomni a torkunkon, de nem nyomják le a torkunkon egyáltalán. Nézzétek meg a neten a fórumokat, bármilyen oldalt, ami a Suzukiról szól, rajongói oldalakat, 15 éve csak pozitív kommenteket kapunk. Ezek az autók ugyanazt tudják, mint akkor, amikor kiadták. És ha belegondolsz logikusan, mit csinál a Suzuki? Egész addig nem cserél ki valamit, amíg nem biztos benne, hogy jobb lesz, mint a régi. Ezért van az, hogy 20 éves ablakkapcsolókat kapunk az autóba, vagy éppen ülésfűtés kapcsolókat. Olyan, mintha náluk lenne egy ember, aki azért felel, hogyha véletlenül valami rosszat tesznek bele az autóba, ami azelőtt jobb volt, neki annyi. Kereszt. Tehát így tudom elképzelni. Egyszerűen másképp nem tudom belátni azt, hogy merik ezt megcsinálni. De hallgatnak az emberek véleményére, akik egy dolgot mondanak, az autóval nincs baj, külseje se tetszik annyira, belseje se tetszik annyira, de amikor mész vele, annyira meg tudod szeretni, mint egy állatot konkrétan. Tehát miért szereted a legjobb házi állatodat? Azért, mert nincs vele bajod, mert nem bánt, szeret téged, mindig azt csinálja, amire körülbelül számítasz. Na, ilyen ez az autó. Nem mond pluszba semmit, de amit ígér, azt mindig betartja kíméletlenül, tehát kompromisszum nélkül. Mehetsz vele hosszúba, mehetsz vele város között, kijöhetsz ide a semmi közepére egy olyan úton, ahol még senki se járt. A mai részben meg fogjátok látni, hogy teljesít városba. Ezen felül Csongival kivittük a Madarasi Hargitára is úgy, ahogy illik, és a stábautónk egy automata Suzuki Vitara volt, ugyanúgy automata váltóval meg lehet kapni az S-Cross is, 6 sebességes váltóval, erről később egy kicsit beszélünk, és a 4x4-es rendszer, ez még egy nagyon fontos dolog. Én azt hittem, hogy ebbe az autóba ugyanaz a sima 4x4-es rendszer van, mint mondjuk egy Dusterbe vagy Qashqaiba, de nem. Az csak a Swiftbe került bele, az a régi viszkókuplungos megoldás, ebben már egy másik van. Mai részben ezt fogjuk megnézni tetőtől talpig, kívülről, belülről, vezetési élményre, úgyhogy tartsatok velünk. Ha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor most itt a ritka alkalom, nyomd meg légy a feliratkozás gombot. Köszi! Az előző generációhoz képest tulajdonképpen az autónak csak az eleje és a háta változott, a két maszk, mondhatjuk így a lámpákkal mindennel. A Suzuki Italia Design csapata tervezte ezt az autót, én úgy gondolom, hogy meg volt nekik mondva konkrétan, legyen olyan, amilyent az emberek szeretni fognak, aztán tovább be volt engedve a kezük. Nagyon szépen különbözteti meg egymástól a Vitarát és az S-Crosst, az, hogy ennek egy teljesen más lámpatestje van, teljesen más krómcsíkban van benne a Suzuki jel. Itt kaptunk egy kis zongoralakkot, hogy nehogy hiányozzon, ha már belül nincs, akkor kívül legyen. Egy nagy motorháztető, nincs is tagolva semmi, egy picit a széle van megizmosítva. Mindössze 10 mm-rel szélesebb a Vitaránál, a hosszúságban 12,5 cm a különbség. Mégis ez a 12,5 cm óriásit számít az autónál. Mind a helykínálatban, mind megjelenésben látszik, hogy egy szélesebb és laposabb autóról van szó, valahogy másképp tagolták az egészet. Egy picit az S-Cross alacsonyabb, a Vitara egy picit magasabbra van hangolva, 175 mm mind a kettőnek a hasmagassága, ez egyáltalán nem változik. 1.4-es hibrid meghajtásunk van 140 lóerővel és 235 Nm-rel, amit minden körülmények között tud, hiszen a hibrid rendszer úgy van kitalálva, hogy amikor nem megy a turbód, akkor a villanymotorral ő pont annyira bepótol a turbó bekapcsolásáig, hogy körülbelül ugyanazt az erőt érez húzásba. Ezt tényleg alá is írom, előzésnél, magas fokozatokban is alacsonyan már van nyomatéka, nem döglik be az autó, nagyon nehezen döglik be. Ha megfigyelitek a kerekeket, 17-es kerekek vannak, mégse tűnnek akkorának. Ha ránézzel az autóra, nem kicsi, nem olyan korcsolyás a feelingje, de mégse tűnik 17-es keréknek, nem is kell nagyobb.
ezzel a balonos gumival és a finom rahangolt futóművel ennek egy picit mintha rugósabb lenne, mint a Vitaráé. Így jó, ahogy van. Kanyarba nem dől be, nem billeg, rendben van, stabil a cucc. Mikor bekapcsoljuk a lokkot, egy traktor szó szerint, de ezt majd meglátjátok a hargitai résznél. Most maradjunk ott, hogy könnyű a beszállás, kiszállás. Nagy szögben nyílik az ajtó. Igaz, hogy feelingre ez az ajtó az nem éppen olyan, mint a BYD Atto 2-s tesztben, ami ezelőtt volt. Csikós Zsolt szavaival élve, Dacia-szerű anyagokból van japánul összerakva. Na ez tényleg olyan, hogy egy Dusterhez hasonlít inkább ez az ajtó, könnyűségre, fogásra, mindenre, mégis összeszerelésbe, mikor bennülsz az autóba, te egy Toyotát érzel. Alapból van egy kis sötétítésünk, kromcsíkunk, de az oldala az nincs túlzásba víve. Itt a Hinodét látjátok, a videó támogatóját, aki ideadta ezt a Suzuki S-Cross-t és a Vitarát is, nagyon szépen köszi. Alul megtaláljátok a telefonszámokat és a szalonokat, ahol tudtok érdeklődni, és ki tudjátok próbálni ezt az S-Cross-t, akár manuális, akár automata váltóval, vagy a Vitarát is, vagy bármelyik Suzuki modellt. Visszatérve, hátul is nagyon jó be lehet ülni, tehát itt is szép nagyra nyílik az ajtó. A tengelytávunk az 2600 mm, Vitara esetében 2500, úgyhogy az, ami különbség, és tényleg érződik a hátsó téren. Tetőcsomagtartó sinünk van, hogyha valamit akarunk szállítani. Tetőablak nincs. Ilyen újdonságokat, finomságokat a Suzukinál ne keressünk. Szerintem ezek a lámpák, ezek nagyon túlzóan nagyok lettek. Simán, ha csak ezt a csíkot hagyták volna meg így egybe, akkor az úgy elegánsabb lett volna. Valahogy nekem ez így egy kicsit furas, ez a kiálló ilyen, nem is tudom, ez is olyan Hyundai-os amúgy ez a rész itt. Pont úgy, mint a múltkor a BYD-nél. Nem tetszik, valahogy a hátsó fele az nem adja. Egy nagyon szép dolog van rajta, ez a versenyes ködlámpa, na ez szép. Itt megkapjuk a modellnevet, S-Cross, ide megkapjuk, hogy hibrid, ide a kis Hinodés címkéket, hogy nehogy elfelejtsétek. És most egy nagyon fontos részhez érkeztünk. A Suzuki All Grip az nem ugyanazt jelenti minden modellnél. Tehát a Suzuki Swift esetében egy régi 2012 körüli generációs, azt hiszem a harmadik generációs viszkós kuplung megoldást jelenti. A Vitara és az S-Cross esetében már lamellás kuplung van, saját hőszivattyú, elektromos jel folyamatosan fenntartja benne a nyomást, és nagyon sok mindent figyel, tehát ez a rendszer már prediktív. Nézi az EQ minden egyes állását, ABS, ESP jeleket, kormányszöget, sebességet, kerékforgási sebességet, oldalgyorsulást, tehát ez az autó ez mindent is figyelembe vesz, épp ezért azt érzed vele, mikor mész egy ilyen havas úton, mintha tényleg egy sínen mennél konkrétan. Ha akarsz játszani vele, akkor tudsz, de nagyon-nagyon gyorsan reagál. Tehát ezt az autót ezt nem tudod csúszkáltatni. Sokan kérdezték, hogy én Vitarát vagy S-Cross-t választanék, azt a videó végén elárulom, de addig is az egyik előny az S-Cross szempontjából a Vitarához képest az a csomagtér. Ez a csomagtartó itt 430 literes, igaz, hogy szemre nem néz ki akkorának, de itt van a játék, hogy ide a polc alá még kapunk egy nagy részt, egy tároló rekeszt, és alája megkapjuk gyárilag azt a szettet, amivel lehetne javítani, de egy pótkerék is pont belefér, úgyhogy ha kidobod belőle ezt az iporkaszerű cuccot, ami tartsa a dolgokat, akkor egy pótkereket lazán bele tudsz varázsolni, és az se baj, hogy van egy ilyen kemény elválasztó tárcája a dolognak. Az üléseket azt 2 pozícióba lehet lehajtani, nem gombos a lecsukónk, a legmaximálisabb felszereltségi színnél is nem tud elromlani, ugye? Van benne hóüzemmód, van az automata, amikor ő rendez mindent. A hóba, ami nagyon érződik, az az, hogy bekeményedik a kormány, nem tudsz már akkorát játszani, a gázreakciód nem olyan erős. A sportüzemmód, aminél megint jól érződik a különbség, több erőt ad a hátsó kerekekre, így a 0-100-as gyorsulása 10,6 másodperc lesz, ami nem egy sportautós gyorsulás, de nem is lassú, én úgy gondolom. Őszintén az autóból ezt nem kell nagyon kivenni sehol. Tehát ő tökéletesen tudja, hogy te mit akarsz, jobban, mint te. Higgyétek el nekem, hogy ez a sok év tapasztalat, annak a sok vezetőnek a tapasztalata, amit a számítógépek összegyűjtöttek, és egy adatbázisba ők ezt fel tudták dolgozni, és annak az eredményét, annak a csomagnak a tudását belerakták ezekbe az autókba, ezért ilyen jó. Nehéz megmagyarázni, hogy miért, de ezért. Az all-grip rendszerekre visszatérve a Jimny-be abban teljesen mechanikus, és az új e-Vitarában van még egy újrafejlesztett elektromos all-grip rendszer. Ezekről mind-mind kaptok leírást, érdemes elolvasni, mert nagyon-nagyon érdekes módon működnek. Én azt mondom, hogy lassan menjünk el ezzel az autóval innen a hidegből, itt vagyunk kint Deságba, ott van a Deság Resort nem messze tőlünk. Gyertek ki mindenképpen, hogyha egy finom halat akartok enni, mert friss a pisztránk, mellőle a tóból szedik ki. És nézzük meg, hogy mit tud ez az autó a városba, és menjünk ki vele a Hargitára egy kis beltérbemutatás után.
Hadd kezdjük azzal, hogy valóban érződik a különbség a beltérben. Tehát a Vitarát én imádom, szeretem, de valahogy érzik. Pedig ez az autó alacsonyabb, ugye, ahogy már kint is elbeszéltük. Mégis beleülsz, és valahogy egy családiasabb, komfortosabb autónak érződik, főleg hátul. Talán egyedüli dolog nekem ez az ülés, ami egy picit lehetne hosszabb, így, hogy már néhány napja használom az autót, azt érzem, hogy egy picit jobban feltámaszthatná a combomat. Azért kezdem a hibákkal, mert nagyon-nagyon kevés van belőle, hogyha nem megyünk rá arra, hogy a dizájnba belekötünk, hogy konzervatív. Ezen kívül, mint praktikumba, nagyon-nagyon kevés hibát. Az ablak kapcsolók tökéletes helyen vannak, minden. Na de például, ami egy hiba, ezek a pohártartók, tehát ez a szögletes alak, például a literes kóla nem megy bele, vagy a literes ásványvíz. A könyöklőnk. Nem lehet állítgatni előre-hátra és lefel, egy fix tudsz. Igaz, hogy jó az ergonómia, hogyha mondjuk ilyen lightosan autópályán akarok menni, de ha már egy picit előrébb fogom, akkor nem tudom itt megtámasztani a kezemet. És ennyi. Ennyi. Nem tudsz másba belekötni. Tökéletes a fűtése, ahogy beindítod az autót, pillanatokon belül olyan szépen oldja meg a hőháztartását, le vannak olvadva az ablakok. 21 foknál jobban nem tudod felvinni is első fokozatnál. Miért kemény az ajtónak a teteje? Miért kemény a műszerfalam? Itt már puha. Vagy ez is itt már puha. Ahova le kell tegyem a kezemet, puha. Ilyenekbe bele tudsz kötni, vagy azt, hogy ennek például nem úgy csukódik az ajtója, mint mondjuk egy BID modellnek, mert nem olyan nehéz, az egész egy könnyebb dolog. De pont ettől tud olyan praktikus lenni terepen, tehát nem egy nehéz dög, hanem inkább rámész a húra, mint sem belemész. Elsőre persze nem olyan extrém, nem olyan szép, mint egy új, modern, trendi autóban, aminél tényleg arra törekednek, hogy évente akár változtassanak a dizájnon. Nem. Itt erre a klasszikus dologra mentek rá, de nagyon jól látható. Tényleg van egy kicsi digitális kijelzőnk, 2,7 incses, itt van középen egy 9 incses kijelző, ebből lehet 7-est vagy 9-est választani. Nekem igazából mindegy, én nem nagyon használom őket. Ez az igazság, nem nagyon használom őket. Menjünk szépen sorba, hogy szoktunk. A kormány. Egy picit hiányoltam az elején, hogy nem vastagabb, de most már azt mondom, hogy ez így jó. Így talál ez az autóhoz. Olyan visszajelzése van, hogy elájultok. Két klasszikus óra, kétfelől fordulatszám és sebességmérésére. A szellőzők is klasszikusak, semmi nagy izé, ezt a krómcuccot itt elfelejthetnék. Tehát valahogy nem értem, hogy pont a visszapillantóba kétfelől visszatükröződik ez a két kis krómkeret. Na ez is egy apróság, de tényleg másképp nagyon kényelmes, jó a tartása, van fejterem bőven, 1,80 magas vagyok, 85 kg körül. Annyira kényelmes, mindenki, aki beleült, azt mondta, hogy meg van lepődve rajta, ő sokkal rosszabbnak gondolta. Nem szabad rossznak gondolni. Miért gondolnánk rossznak azt, amit 15 éve vesznek az emberek ugyanúgy? Kitartóan. És senkinek nincs vele problémája. Miért? Miért gondolnánk rossznak? Egyszerűen nincs a miért. Ebben ugye a kéziváltót kapjuk meg, de van az automata is, ahogy már említettem. Itt van a 2 darab ülésfűtés kapcsoló, és szinte mintha a Vitarát mutatnám be, ugyanaz a klímapanel, ugyanaz a kis váltógomb, amiben tudom változtatni, hogy autóba akarok menni, automata 4x4-be, hóüzemmódba, sportüzemmódba, lokkal össze tudom ugye zárni a kerekeket, és egy rendes racsnis kézifék. Hát ez a minden, télen úgy fordulsz meg, felhúzod, egyes padló meg vagy fordulva. Pohártartók mindenhol, nagy kialakítása, ide már jó belefér a másfeles palack is. Tényleg azt mondhatom tovább, hogy ez az autó, ez így van rendben, hogy van. Start-stop rendszer, a legújabb vezetéssegédlet, minden is. Induljunk el így a város között. Nézzétek meg, mennyire hangtalanul, csendesen, finoman lehet vele járni. Ugye ez a benzinmotor, ami benne van, tolatókamera és szenzorok. Ha akarsz, akkor bolondul ki tudsz vele szöktetni bárhonnan. Tehát én ezt rögtem a múltkor is, hogy annyira finoman is lehet vezetni, mint ahogy szokták mondani, hogy olyan öregesen vezetik, mint a Suzukit, az idősek. Tehát tényleg működik az a verzió is, de ha így ki kell szöktetni egy kőforgalomból, vagy bármi, akkor olyan szépet harap a hibrid rendszernek köszönhetően, hogy egyszerűen nincs kifogásod. Tehát nincs, ami legyen a kifogásod. Tökéletes a kapcsolás. A kulissza az még érződik, hogy új. A 3-ast egy picit egyszer nehezen veszi, de ez be fog kopni nagyon gyorsan. 200 valamennyi kilométerben van az autó, tehát ez még simmán. És ez a kormányérzés, ez a látság, sejmesen,
Ez az index hang, ez mondjuk egy vicc. Ezt valahogy én kicseréltetném, mert az elég idegesítő, de tuti biztos lehet állítani valahol a menüjébe. Én őszintén unok belebújni ezekbe a menükbe. Annyi minden van benne, és nem is érdekel. Valahogy nem érdekel engem ez. Engem az érdekel, hogy ha beleülök, akkor mit érzek. Ez egyből oda megy, ahova én akarom, úgy mozdul, a kormányra úgy reagál. Emellett tudom, hogy nincs olyan helyzet, ahol egyszerűen ez az autó visszakérdezze. Nem olyan rég el kellett menjünk egy ismerőshöz, egy ilyen szilveszter utáni morzsázgatásra, innen is üt Gergő, köszi. És ugye az MG-vel mentem, ahogy szoktam. Már azon gondolkozó, vajon arrafele egyáltalán a Hókotról jár-e? Vajon valaki sózta-e? Hívod az ottaniakat, hogy mit szóltok, srácok, ki tudok-e vajon menni? Mi a helyzet? Mit gondoltok róla? Szerintetek ki bírja az enyém első kerékkel, blabla? Ezzel? Na nézzétek csak itt a Nest mellett, ahol le lehet szépen menni. Hát ez egy friss hónyom. Autóban van, nem snow üzemmódban. De így egy picit jobban engedi, hogy játszodjál. Ahogy akarsz. Fú, hát ez megállíthatatlan. Azért jöttem ide ki, hogy ennyit jelent. Nem gondolkozol azon, hogy te most lejössz a városi útról egy ilyen semmi közepére a mezőre. Eszembe se jutott az, hogy vajon kimegye. Egy pillanatra megbolondulsz, és már tész is vissza ügyesen az aszfaltra. Kipörgésgátlót természetesen nem kapcsoltam ki, mert nincs miért. Lokkot nem nyomtam, snow üzemmódot nem nyomtam. Ez simán a gyári autós beállítása. Ebből azért el lehet képzelni, hogy még milyen extrém körülményeket bír meg, de nem akarom én ezt az autót se tönkretenni, se nyegtetni, mert nincs miért. Tudja, higgyétek el, hogy tudja. Találtok róla egy picit régebbi videókat, régebbi modellről, ahol tudja. És mint tudjuk, nem változott technikailag. Egyszerűen nem tudtam megállni, hogy nem mutassam meg nektek. A Hinode cégcsoporton belül a használt autóflottában találtam egy 10 éves S-Cross-t, SX4 S-Cross, ekkor még ez volt a neve az előző generációból. Nézzétek meg ezt az autót. Hibátlan. És még a kanyarjelző hangja se volt olyan idegesítő. Egy zörrenés, egy koppanás. Semmi. Tökéletesen húz a benzinmotor. 246 000 kilométerben van a gép. El is megyek, megmosom, hogy mutassam meg nektek. Egy csepp rozsda. Semmi benne, egyszerűen. Nulla. Hibátlan, két ujjal így vezeted. Ugyanaz a beltér szinte, mint az újba, pontosan a kapcsolók, minden. És itt az élő példa arról, amit mondtam. Nem érzed rajta, hogy hány éves, hogy 10 éves, és hogy 250 000 futott. Ami tisztán elsőre érződik, az az, hogy futóműbe ez egy sokkal merevebb cucc volt. Az új az már komfortosabb. És ez egy első kerekes változat, le is pergette itt-ott. Fú, eszméletlen jó, komolyan mondom. Mintha ugyanabba az autóba ülnék. Picivel keményebb futóművel. Klíma egységtől kezdve, ahogy fordul, ahogy fékez. Minden ugyanaz. Ugyanaz a feeling. Nem rontották el. Ezt tudom mondani. Nézzük, hány ezren vannak a mosónál. Hát, akkor megmutatom mocskosan, most ez van, de higgyétek el, nekem nem rozsdás. Láttam, amikor bejött a céghez, fotókon. Hibátlan a gép. Kézifék, tökéletesen működik.
Próbáljuk is ki. Úgy, és így szépen a napon. Nézzétek csak meg. A sötét kékes, lilás. Nézzétek meg. Hibátlan. Hibátlan a gép. Ennél egyen régebbi generáció még volt nálam, az sima SX4 volt. Ez lett az SX4 S-Cross, ha megnézitek az oldalát, az pont olyan, mint az új változatnál, csak a két lámpatest és a két spoiler változott. Kerékjárati évek körül pedig itt még kerek volt, annál pedig ugye egy kicsit torzabb. De nézzétek meg, ilyen állapotban tud megmaradni. Hibátlanul. Hibátlanul. Ugyanaz a csomagtér kínálat. Minden. Gyönyörű nap. Abból a szempontból, hogy milyen szinten meg tudja tartani magát, Suzuki nem adott a láb, nem rontotta el. És akkor most visszamész ilyen nagyon tatás üzemmódba, hátradőlsz, hallgatod a táblafelismerőt, amit egy gombbal ki lehet lőni, de nem lőjük ki, most mi betartjuk, mert olyanok vagyunk. De ez a finom lágyárású benzinmotor, ez a futómű, micsoda, tökéletes, olyan puha, finom, a fék, mind a gondolat, konkrétan mind a gondolat. Keresztforgalomfigyelés, holtérfigyelés, ráfutásgátlás, vészfék, minden van benne. És még egy fontos dolog, például a vezetéssegédlet. Voltam vele picit hosszúba is. Nem az van, mint egy másik márkánál, hogy ráránt a kormányra, hogyha te mondjuk nem úgy tartod be a vonalat, ahogy ő mondja. Hanem nagyon finoman megrezgeti, mint egy Hyundai például. A Hyundai is úgy csinálja. Csak éppen jelez neked finoman, mert megijedhetsz attól, hogy hirtelen belekormányoz. Nem egy ember volt, aki mondta, hogy ijesztő azért, amikor az autó beleszól a vezetésbe. Én is úgy gondolom, hogy főleg, ha el vagy gondolkozva, egy fiatal sofőr vagy, azt se tudod, hogy miért csinálta, vagy mit csinált, főleg, ha te nem is nézed a vonalakat, se semmit. Tapasztaltabb sofőröknél szerintem tök mindegy, hogy milyen a vezetéssegéd, ez legtöbben ki is kapcsolják. Bár nekem is volt, hogy már megmentett kb. 20 000 eurós kártól, úgyhogy én azóta azt mondom, hogy like annak, aki kitalálta a ráfutásgátlást, csak vészféket. Szépen beleillik a forgalomban, nem egy kis autó. Ha egy kicsit érdekesebb, extrémebb színbe venni az ember, akkor még tényleg jobban meg is nézik. Így is előről azért megnézik. Oldalról nem annyira feltűnő feliratok nélkül. Jól férsz, érzed a jobb felét, és annyira jól érzem. Sok autónál idő kell, amíg azért megszokja az ember, hogy na mekkora helyen van, milyen a nyomtáv, hogy fordul, hogy kanyarodik, de itt valahogy az ülés olyan jó helyre vagy behelyezve te, hogy egyszerűen tényleg ugyanazt a példát tudom mondani, mint egy ruha, mintha csak középről, mint a gyroszkóp így forognál erre-arra, de nagyon jó. És az, hogy váltogatni kell, az nem zavar, tehát én szeretem a kézi váltós autókat, mert nagyon te vagy a főnök, magyarul ez a lényege, hogy te vagy a főnök minden egyes mozdulatnak, minden egyes irányváltásnak, mindennek a gyorsaságái, extremitásái, te vagy a felelős. De átülök a Vitarába és az automata váltósba, mert nagyon-nagyon jót választottak. Nyomatékváltót választottak, hibátlan, 6 fokozattal. Kicsit úgy 120-130-nál úgy elfogy, de jó. Addig hibátlan, és szerintem egy-egy helyzetben még jobb is, mint kézi váltóssal menni. Fogyasztás szempontból ez egy új autó, ezt nem lehet nézni, 8,7 litert mutat pontosan most, de kapott rendesen 1-2-esből, és ezt nem lehet venni. Amit tisztán lehet venni példának, az a régebbi tesztautóink, minden, ami
még egyszer elismételjük, ugyanaz a technika, motor, minden, 7 liter alatt van. Ki hogy vezeti? Aki nem jár egyáltalán terepre, nem nagyon használja a 4x4-et, és nem 1-es, 2-esbe használja, hanem városba, pici hosszú, ilyesmi, neki 6,5 liter is lehet simán, és aki terepezik, mindennek 7,5, édes Istenem. Fú! Ha meglátjátok, hogy ez mit tud a terepen, havas körülmények között, úgy, hogy szinte semmit nem kell hozzányúljál, soha, se a lokhoz, semmihez, és mit tud az automata is ugyanúgy, tehát, sőt, ha nem jobban, akkor el fogtok rajta gondolkodni. Nagyon el fogtok rajta gondolkodni, hogy érdemes a drágábbat venni, nehezebbet, nagyobbat, régit, vagy inkább érdemes megvenni egy ilyet újan 10 év garanciával. 10! Na, menjünk, vegyük el azt a Vitarát. Egyszerűen ezt nem lehetett megállni, ezt a letérőt. Hát nézzétek meg, milyen szépen rajzolja a havat. Imádom ezt az autót. Imádom. A Vitara a kedvencem, de ez az S-Cross is ugyanúgy megállja a helyét, annyi, hogy egy picit nagyobb. És a stábautónk is itt van elő, szépen. Megyünk együtt tovább a Hargita fele. Hibátlan, hibátlan. Kéziváltó. A Vitarába automata, de ugyanúgy az S-Crosshoz is kérhető, ahogy már elmondtam. Számomra mindegy, őszintén én nem unok váltani, sőt, élvezem, hogy én befolyásolom, de az a 6 fokozatú váltó, ami abban van, az is tökéletes. Ugyanúgy kerülhet bele ugye ebbe is. És ez a kormányérzés, ez, amit nem tudnak egyszerűen elmagyarázni senkinek, hogy ez egy régi autósan új autó. Beszélhetnék itt nektek a beltérről tovább, de egyszerűen nincs amit. Ismerjük, aki szereti, szereti. Én például úgy vagyok vele, hogy engem nem érdekel. Tehát nekem ez a beltér így, ahogy van, tökéletes, még nem is kéne ez a kijelzőse bele. A kormány nagyon-nagyon jó fogású, bőrözött, utánozhatatlanul. Igazi, megvan a vastagság. Egy pici-picivel lehetne vastagabb, de akkor hosszú útban nem olyan kényelmes. Azt már én is többször megfigyeltem, úgyhogy ez így, ahogy van, üléstartás, pozíció, nagyon-nagyon kezes. Olyan kezes, hogy eszméletlen. Tudja, mit akarsz konkrétan. Ezt még a Vitaránál is mondtam, hogy kitalálja a gondolatodat. És nagyon-nagyon sokan kérdezik tőlem, hogy ebből a sok márkából, amikkel dolgozunk, amiket tesztelek, mi lenne az, amit ha ingyen kapnám ajándékba, akkor hazavinném. Hát nekem egyet váltsunk, egy 5-öst, és a hibrid egy picit megtolja az előzésnél. Nekem Vitara vagy S-Cross. S-Cross, ha nagyobb lenne a család, de egy erkőccel, párommal egy Vitara bőven elég lenne. Semmi meggondolatlan, váratlan, semmi. Minden olyan, mintha tudnád eredetileg hova szánták,
Miért találták ki? Ki találta ki? Hát... Nagyon-nagyon-nagyon elfogadnám. Nagyon elfogadnám. És ez, ahogy mozdul te, mindegy ruhát, mikor felveszel. Igen, a tábla felismerő az pittyeg, de egy gomba mindent ki lehet lőni. Itt nincs gond azzal, hogy nincsenek fizikai gombok, meg van hagyva a kormányon, megvannak itt a klímánál mindenhol. Nem bízták a véletlenre. Biztos hallottátok, vagy olvastátok, hogy az új Euro NCAP szabályok szerint fizikai gombokat köteleznek az autóba. Tehát megébredtek. Tuti biztos vagyok benne, hogy van valahol egy statisztika, ami azt mutatja, hogy persze az emberek is, ha bevallják azt, hogy pont azért baleseteztem, mert nyomogattam többször vagy abban a helyzetben, hogy nem figyeled az utat, hogyha nem fizikai gombjaid vannak. Ezeket megszokod és használod. Ilyen egyszerű. Nagyon csendben, nagyon kulturáltan. Ez még egy teljesen új autó, 284 kilométerben van mindössze. 8,1 liter most a fogyasztása, de mind tudjuk, hogy beesik 7 alá is. És ha kell, akkor nagyon tud harapni, csak nem kell. Ez is egy nyugodtságot adó, magabiztos cucc. És az a tény, hogy úgy vezeted ezt az autót, hogy tudod, hogy 10-15 éve hibát nem hallottál, embert, aki panaszkodjon rá. Tehát ezt megveszed 200 000 kilométer és 10 év garanciával. Ha évi 20 000-et mész, aminél nagyon nem megy az átlagember többet, akkor neked nincs gondod. És a váltó, dupla kuplungos, 6 sebességes, ezen kívül a kormányról is tudsz pöcögtetni, ha akarsz. És nagyon gyors, meglepően gyors. Jó, nem egy 9 fokozatú merci váltó, de ez az a klasszikus váltó, amivel megint csak azt tudom mondani, hogy a Suzuki ugyanazt csinálta mindeddig. Klasszikusan, biztosan, olyasmit választ az autóba, amivel nem lesz baj. Ki a franc akar a szervizre és a garanciára költeni, akár gyártóként is? Nem teszi bele addig, amíg nem biztos. Na, ez biztos. És ha lenyomod a padlót, szépen duplán vált vissza, úgy, mint egy régi autónál, a kickdownnál. És ugyanaz az érzés, esküszöm, mint ha ugyanabba az autóba ülnék, komolyan mondom. Az, hogy te automatával veszed, vagy manuálissal, egyelőre, legjobb tudomásom szerint aszfalton különbség nincs, mindjárt megmondom a hóba is. Csak érjünk el odáig, de fú. Na most már biztosabb a választásom, egy automata Vitara. Lenyomod a padlót. Fú, de szépen húzza, addig, ameddig csak akarod. Itt se kell gondolkodj az előzésnél. Egyáltalán. Nincs min. Egyszerűen. Nincs min gondolkodj. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hóba hogy fog viselkedni, de biztos vagyok benne, sőt, egyre gyanúsabb, hogy jól. És kezdődik is a váltás. Na nézzük, hogy boldogul. Ahogy illik úgy. Olyan nyomon mész fel, amilyenen akarsz. Eszméletlen jó. Eszméletlen jó. Lássuk, érjünk fel egy kicsit dombosabb részre, de itt a latyakba nagyon tudja. Tehát direkt megyek le a nyomról, húzom bele mindenhova. Na, nagyon tudja. Hibátlan. Hibátlan. És az érzés, amennyire el van tőled ez az egész dolog szigetelve, tehát futóműbe, hangba, nyugodtan mész egy melegített, fűtött ülésbe, kapcsoljam is be. Nézd az S-Cross is milyen szépen bedúvalt. Hát ezeknek nem kell, nincs min gondolkodni, ne. Fú, de jó Istenem. De jó Istenem.
Vitarába. Azért is ültem vissza, kíváncsi voltam, hogy hágóra hallám a hóba, hogy viselkedik. Elmondom nektek, hogy jobban. Tehát ez az automata váltó jobban számolja ki ezt a talajt, azt, hogy a gázt, ha lenyomod, akkor mit csináljon, mint a manuális. Természetesen a kipörgésgátlót ki lehet kapcsolni, és akkor már megint azt csinálsz, amit akarsz. Eszméletlen, eszméletlen. Úgy lehet játszani velük, ahogy a nagykönyv elé írja, tehát egyszerűen nincs akadály. Legtöbb autónál, ami még gond szokott lenni, például egy ilyen helyzetben is félre kell állni, mert szembe jön valaki. Hát ha betaláltad ejteni egy elsőkerekes autónál az egyik első kereket a sáncba, azt ki kell húzni. Kész. Itt pedig még van 3. Kitoladsz, ide tolod, oda tolod, valahogy megoldod, és kiszeded. Akár segítség nélkül is. Fú, ez a váltó de jó. Tökéletes, tökéletes, komolyan mondom. És visszaültem az S-Crossba, mert ő a videónk főszereplője. Egy picivel tágasabb. Lehet, hogy az ülésem is hátrébb van nyomva, nem tudom, de egy picivel tágasabb. Az viszont tény, hogy az az automata váltó, ami abban az autóban van, és ebbe is ugye lehet kérni, az mintha jobban tudná, hogy kell itt kimenni, mint én. Én sokkal többet játszok, sokkal több veszélyt teszek bele, és reszkírt magába a kiútba. Az az autó viszont számol folyamatosan, és mintha egy softshell polár mezbe futnál a természetbe, körülbelül olyan érzés ezzel az autóval menni, tényleg. Az előbb is félre kellett állni, komolyan, még a havat sem nyomja le, így a tetejére feláll, és érzed, hogy bárhonnan kikanalazza magát, biztos, biztos. És milyen csodálatos a táj, a Madarasi Hargita. És kívánhatnánk ennél többet, mint hogy ilyen úton, 2 ilyen autóval, majdnem új autókkal jövünk kifele. A Suzuki ez nagyon tudja. Az én szememben egy nagyon-nagyon jó márka, megbízható márka. Nem az innovációiról híres, és a merész design ötleteiről, vagy próbálkozásairól, hanem a magabiztos, megbízható, pénztárca kímélő, és minden elvárást teljesítő, minden józan elvárást teljesítő márkák közé tartozik. Nekem nagy szerelmem, na tényleg. Tehát érzem most is, hogy itt rajtam múlik, tehát itt úgy lehetne randalírozni kifele, hogy konkrétan rajzolnád egész úton, csúszkálnál ide-oda, de tehát az, hogy te így kifele nem kell gondolkozzál egy pillanatig se, az, hogy most hol menjél, melyik nyomon, vajon ha oda félreteszem a szélére, még egyszer kijön, semmi ilyen nincs. Semmi ilyen nincs. Picit lemaradtak tényleg modellekbe, az E-Vitarán kívül semmit nem láttunk tőlük az elmúlt 10 évből, de és szerintem az E-Vitara az csak saját véleményben, nem láttam az autót élőbe, de nem lesz egy akkora eresztés, hogy most mindenki megbolonduljon érte. Ez a klasszikus verzió viszont ez még mindig hasítani fog. Tehát mondom én nektek, aki próbáltam nagyon-nagyon sok autót, tényleg a múltkor azt is próbáltam összeszámolni, de olyan 300-400 körül, inkább 400. Azt tudom mondani, hogy nincs kifogásom ellene, nem tudok egy olyan red flaget mondani, amiért nem szabad ezt az autót megvenni. Jaj, imádom ezt a szakaszt. Imádom. És nézzétek meg, hogy azok a kompromisszumok, amik régen voltak, hogy eltűntek. Régen, ha volt egy 4x4-es autód, az lehetett mondjuk egy Pajero, Vitara, ugyancsak, akármi, valahogy a kényelem azért az picit úgy elmaradt. Mindegyik olyan csattogós volt, olyan csattant, recsent, koppant, billent, mindent, gondoljunk csak egy Ferózára, mondjuk az még egész jó, de gondoljunk egy Teriosra. Ehhez képest ez az autó olyan, mintha egy szedánba ülnék, egy jobbacska szedánba, kényelmi szempontból, minden szempontból, csend szempontból, adjunk neki egy kicsit, na hát érezzük a törődést, keresztbe csúszunk a Vitara után. Azt a mindenit, na. Fú, bárkit, aki ebbe gondolkozik, vagy nem ebbe gondolkozik, is bíztatnám rá, hogy ennyi pénzért ez az autó is körülbelül lehet maximum, nem vagyok pontosan tisztában az árával, ide alul kiírom, de maximum lehet olyan 24.
körül, azt hiszem 4x4-en mindenne. Hát abból a legtöbb márkánál csak egy elsőkerekes autót tudsz venni, jó, felszerelve akármi. Ugyanaz érvényes rá, mint a Vitarára, ahogy elmondtam egy régebbi videómban. Amit ha nem láttál, akkor ide kattintva megnézheted. Tehát ugyanaz van, mint a Vitarában, hogy ugyanolyan a zajszint, 80-nál, 100-nál, 130-nál mindig ugyanazt érzed. Tehát egyszerűen megvan az a zajcsökkentés, hogy az milyen mértékű, kész. Nagyon nem befolyásolja őt a légellenállás. Az már kicsi sebességnél is olyan. Ez a váltó, ez hibátlan, tehát nem tudok egyszerűen belekötni. Nincs olyan helyzet, amikor nézem, hogy boldogtalankodik, ugye szokott egyet bólogat, felvált, levált, ezt csinálja, azt csinálja. Szerintem ezt agyon tesztelték, tehát ez ki van, ez mindenestől ki van találva úgy, ahogy kell. Nagyon-nagyon szép. És szerintem már ti is meguntátok a dumámat, itt annyit mondtam felfele. Ezen a gyönyörű úton inkább élvezzük magát a tájat és a terepet. Lényeg, hogy ebből már láthatjátok, hogy ezelőtt az autó előtt nincs akadály. Se az előtt. Nagyon megy. Nagyon-nagyon megy. Fú, imádom. Imádom, tehát. És olyan kényelmesen ülsz ebbe a puha ülésbe, nem pattogsz ide-oda. Régebb ütted bele a plafonba a fejedet. Konkrétan. Egyesre tegyem vissza az ablakot, mert kezdtem párásodni. De egyesre vissza kell tegyem, mert amúgy is meleg van.
A videó végén nem maradt más hátra, mint hogy elmondjam nektek, hogy a logikus énem az teljes mértékben ezt az S-Cross-t venné meg, így ahogy van, maximális felszereltséggel, ülésfűtéssel, az összes kütyüvel, ezzel a motorral, automata váltóval, de az az énem, amely ki akar rontani, offroadozni, és amelyik tényleg úgy van vele, hogy úgy akarja érezni az autót, mint egy ruha, az a Vitarát venné meg. Vitara. Próbáljátok ki az S-Cross-ot, próbáljátok ki a Vitarát, még egyszer csak ennyit tudok mondani, hogy csalódni nem fogtok, az biztos, nem csavarognak a kijelzők sem erre, nem tudod NFC-vel nyitani, de meg fogsz lepődni azon, hogy ez az autó mire képes. Milyen dolgokkal fogja megszerettetni magát, hát és vigyétek ki terepre, nagyon fontos, vigyétek ki terepre, mert ott beleszerettek, tehát az az utolsó haba tortán, amikor azt mondod, hogy na jó, ez legyen. Ezért a pénzért mást konkurenciától, ilyen tulajdonságokkal nem fogtok kapni. Vigyázzatok magatokra, jó autózást kívánok nektek, sziasztok!